Sziasztok! Üdvözöllek titeket egy újabb EQ-percek Tomival adásban, részben. Az első igazi rész, ami nem intro, ami nem másról fog szólni, mint az én Skodámról. Ugye tudni kell erről a Skodáról, hogy még mielőtt Tomival találkoztam, már injektoros volt, egy 1.3-as Felicia MPI rendszer lett beimplektálva, úgyhogy gyakorlatilag módosítás nélkül, nyilván annyi faragással, hogy be lehessen rakni a faros Skodába, de mint egy sima gyári 1.3-as Felicia MP így működött. És ugye akkor kerestelek meg téged, hogy így van. Jött a versenyzés, jött az inger rá, hogy kéne bővíteni vagy jobbítani, és így kerestelek meg téged. Hogy kezdtük el felépíteni, mit gondolsz, hogy te hogy látod? Hát ugye igen, a megkeresés. Az volt az első pont, hogy ugye plug and play megoldást kerestünk, igen. Tehát az, hogy minimális átalakítással, és ugye az első lépés az volt, hogy megcsinálni magába a vezérlőházba az átalakítást, tehát ez úgy kezdődött, hogy teljes mértékben ki kellett belezni a motorvezérlőnek a belsejét, ugye a pineket levágni, és onnantól kezdve lehetett ráfordozgatni a lényegében a kábeleket, amik rámennek a standalone-ra, és ez a standalone rögzítve van kvázi az EQ-házban. És gyári bekötések alapján a Skodához, ez a Simos 2P-hez nagyon könnyen elérhetőek a bekötési rajzok. Megvan minden információ. Így van. Tehát lényegében minden láb meg volt, hogy konkrétan micsoda, be voltak kötve az EQ-ba, és akkor egy alapkonfigot be lehetett ráállítani. Ami olyan volt, hogy kifejezetten típusspecifikus, ami neked is jött, ami eddig nem volt, hogy a Feliciának ugye a főtengely tárcsája az egy egyedi tárcsa. Tehát a favorit előtte való generációs motor, a favorit motor az lényegében két nagy foggal dolgozott, ugye monomotronik, és az MPI Feliciánál került a két nagy fog mellé egy kisebbik. És ez az a minta, ami lényegében egy standalone-nál sem volt elérhető akkoriban. És Russafinnél már volt egy kezdetleges megoldása, tehát már a request megvolt, és nem volt letesztelve, tehát teljesen tükrözve, fordítva volt igen. definiálva a kódba, és akkor az volt, hogy akkor én szereztem egy tesztmotort, és rápróbáltam, és akkor beindítottam, nem megy. Jó, oké, akkor indult a hibakeresés, hogy mi van, megnéztük a szögeket, és ott lényegében az történik, hogy maga a Tuner Studio is, illetve a Russafinnek van egy ilyen konzol, ahol lényegében vizuálisan meg tudja neked jeleníteni, hogy hol történnek fölfutó és lefutó élek a főtengely jelnél, és az alapján gyönyörűen kirajzolja, hogy néz ki lényegében neked a főtengely. Így van. A főtengely jelek. És hát csináltam egy olyat, hogy ugye üres motornál, tehát kivettük a gyertyákat, kivettem a gyertyákat, indítóztam, és akkor lemintáztam ezt a jelet. Utána pedig csináltam egy szimulációt, tehát hogy a Russafi egy belső szimulátora van neki, amivel lényegében el tudod indítani a főtengely jelet szoftveresen, és összehasonlítottam a kettőt. Tükörkép volt. Igen. És itt jött az, hogy akkor belenyúlni a Russafi firmware-be, átírtam a kódokat, illetve átírtam a szögeket, úgyhogy fordítva legyen, akkor el is indult az autó. És egyébként a következő hivatalos firmware-ben már implementálták is, tehát ahogy beküldtem, hogy oké, ez a szögek megvannak, működik vele az autó, onnantól kezdve elérhető mindenkinek. Igen. És a főtengely része megvolt. Onnantól kezdve ugye van egy dupla trafó, ami egy standard dupla trafó, digitális jellel működik, tehát ott nagyon nagy varázslat nem volt, az lényegében ugyanazon az elven működik, mind a két trafós, ezek a standard Wasted Spark Volkswagen-es trafók, amik jóformán az összes standalone-ban. Igen, az Skoda is annál a Volkswagen-től lett. Igen, az 1.4.16 szállt meg ezek, úgyhogy az kialakításában ugyanaz volt, az, hogy nagyon nem kellett foglalkozni. Az injektorok azok 150 köbcentisek voltak, lényegében Russafiban annyit kell csinálni, hogy beírod az injektornak az átfolyását, meg a köbcentiét a motornak, és akkor ő automatikusan kiszámolja azt holtidőkkel együtt, hogy mennyit kell bespriccelni, úgyhogy elindult az autó. Ami érdekes, hát ott ugye fölbőgött 2000-es fordulatra, mert az alapjárat vezérlője
a Feliciának, ez egy érdekes dolog. Ez egy ATB stílusú, tehát egy villanyos pillangós stílusú motor. Tehát alapjárati motoroknál ugye van a standard léptetőmotor, ami lényegében egy pozíciótól független léptetőmotor. Ugye vannak a pulzusmodulált lényegében szelepek, amik nyitnak, zárnak. És ebben az esetben ezek a korai Volkswagen alapjárati motorok úgy néztek ki, hogy van egy plusz kis villanymotor, ami a Bowden által hajtott pillangó szerepet még nyitja, igen. Illetve vissza is tudja zárni. Fél ATB idézőjelben. Kvázi ilyen fél ATB, igen. És ott volt ugye az első ilyen érdekesség, hogy ezt az ATB, tehát ezt az alapjárati motort ATB-ként kell kezelni. Igen. És Russell nagyon jó megoldás van rá, itt egy külön menü van hozzá, hogy ATB Style Idle Valve, tehát beírod a pozícióját, illetve konfigurálod a pozícióját az alapjárati állásnak, definiálod ugye a motor kimeneteket, és akkor onnantól kezdve tudtuk hajtani. Tehát az alapjárati része az egy ATB vezérelt dolog volt. A pillangószelep, az pedig már azon felül, amikor ugye rálépték gázzal, az meg standard egyszerű potméterrel működött. TPS úgyhogy azon úgy különösebben nem volt. Utána az érdekesség, azt mondom, az ATB alapú alapjárat volt, és aztán utána még voltak ugye gyári perifériák, tehát a MAP szenzor, az ugye hozzátartozott a beszívott levegőszenzor, ezek két szenzor egy házban voltak, azok be voltak vezetve, standard szenzorok, úgyhogy azon különösebb gond nem volt. Ami még érdekessége, ugye van a tankszellőztető szelep. Igen. A tankszellőztető szeleppel is lehet plusz levegőt behúzni a szívócsatornába, illetve vannak most már olyan turbós Skodák, ami megint csak egy másik sztori, amik ennek a szelepnek a vezérlésével hajtják a turbót. Tehát lényegében ugyanaz az ér kimegy, ami a tankszellőztető, a gyári köteg megmarad, és akkor a turbóvészgét szabályzás megy erről a kimenetről. Úgyhogy kvázi ilyen félig gyári megoldásként működik. És lényegében onnantól kezdve ment is az autó, nincs vele úgy semmi olyan extra, amire azt mondanám, hogy oda kellett volna rá figyelni. Én gondolkozok még most. Nyilván én, mint user vagy felhasználó, azért okoztam anomáliákat, hogy frissítés közben kihúztam a laptopot, meg hasonlók. Vagy... Igen, ja, hát széles sávú lambdaszólást, azt végtelenszerűen telepítettük, tehát az az egy, ami nem teljesen plug and play esetünkben, ugye, hogy kapott egy széles sávú lambdát a programozáshoz. Tehát szerintem majd mutatunk is képet róla, hogy néz ki egy kész motorvezérlő MP, tehát erre az MP rendszerre átalakítva, ami egy külön kábelt kér, tehát ami nem a gyári kábelkötegre van csatolva, az a széles sávú lambdaszonda és az USB kábel. Azt is át lehetne a gyári kötegbe rakni, csak akkor egy új köteget kéne csinálni, vagy hozzá kötegelni valahogy a köteghez igazán. Útkorokban én is szétforgattam elég jól ezt a kábelköteget, és hely még van a csatlakozón igazándiból, csak... Igen, csak ahhoz a csatikat is át kéne tolni. Igen. Ja, lényegében így önmagában plug and play volt a dolog. És... Hozzáteszem, ezt azóta teszteltük több Feliciában is, Feliciás haverjaimnál nyilván, hogy mi lenne az első, hát rakjuk át és durogtassuk meg az MP-t, és plug and play, kicsattintottam én a motorvezérlőt, a ekte gyári MP-be így beleraktuk a motorvezérlőt, rácsattintottuk. Ugye azóta nagy tengelyes lett nekem az autó, nyilván egy másik benzintérkép, másik gyújtástérkép, hasonló változtatások lettek. Visszaraktam egy gyári programot, és megy. És érdekes módon az összes gyári Feliciát, amiket így kipróbáltuk, mindegyik sokkal jobb gázreakciónk lett. Például lehetett durogtatni, nyilván ez egy ilyen 23. rendű dolog, de attól függetlenül fun. Igen, ami mondjuk ezeknél érdekes, és az összes ilyen építésre vonatkozik, ugye szerintem az emissziók miatt, de majd valaki biztos kijavít, hogy pontosan miért.
A hirtelen gázadáskori dúsítás, az úgy vettem észre, hogy a gyári rendszereknél az nagyon nagy mértékben le van folytva. Na, de emisszió miatt valószínűleg igen. Igen, úgyhogy az, ami egyből ugye az első kipróbálásnál jön, az, hogy rálépsz a gázra, és nem csak levegő megy be, hanem benzin is. Pont a közös ismerősünk, a Móki fogalmazta meg, hogy amúgy az MP az úgy működik gyárilag, hogy rálépsz a gázra, elkezdesz olvasni, aztán egyszer csak hátra kiabál a motor, hogy ja, gazdám, menni akarunk. Na, hogy ez megszűnt. Igen. Úgyhogy aztán utána lényegében a hangolás volt, az kvázi egy standard dolog, tehát a Tuner stúdióban is ugye van ez a beépített autotune, ami átírja a VE táblát az alapján, hogy milyen lambda bemenetet kap, milyen fordulaton és milyen terhelésen. Úgyhogy ez alapján be lett hangolva, és ahogy mondtad, hogy a tengelyed is, amikor meglett, akkor lényegében csak ezzel az autotune-nal át lett írva. Így van. Azt már én magam készítettem. Nyilván Tamás segítségével, online segítségével. Ami még érdekes, a kopogás szenzort is kezel, ez az UEFI, tehát hogyha mondjuk egy ilyen erősebb motor vagy magasabb kompresszió, esetleg turbós átalakítás van, akkor a kopogást is tudjuk vele monitorozni. Ilyenkor általában a széles sávú Bosch szenzort szoktuk használni, nem a gyári, tehát a Bosch Motorsportnak van egy 10-15 eurós kopogás érzékelője, ami lényegében ugyanaz a két csatis sima Bosch, illetve két pines sima Bosch csatival működik, és ezekben az esetekben mindenképp hasznos. Tehát mondjuk emelt kompressziójú motornál jó, a tiéd ez gyári. De hát valamennyi van szedve a fejből, de állványolható, szóval nincs kihegyezve annyira, hogy... Igen. Tehát emelt kompressziónál belefutottunk már csörgésbe, és ugye a detonáció, amikor már hallható, akkor már egy olyan szinten van, hogy ott már bőven detonál a motor, igen. és ezzel a szenzorral nagyon szépen meg lehetett fogni, tehát a Rusafinek lényegében nagyon jó ki van dolgozva ez a szoftveres része, hogy abban az ablakban, amikor figyelni kell ezt a frekit, akkor nagyon szépen le tudja fogni, és jó algoritmusok vannak hozzáírva. Aztán, hát lényegében megírtuk, ugye egy standard gyújtástérképet kapott, azt, amit úgy volt az szerencsénk, hogy már OHV motorokból csináltunk valamit, úgyhogy kapott egy standard gyújtástérképet, hozzá lett hangolva a VE térkép, és akkor ment. Tehát amikor jöttél, akkor telepítettük, 3 óra alatt behangoltuk, és akkor mentél vele. Csoda működik, és azóta is teszi a dolgot. Nyilván a perifériákkal voltak néha problémák, hasonlók, de hát ez ilyen a hobbiautó jellegből adódóan, ugye? Hát igen, ami notorikus, tehát ezt nem tudod elkerülni, tehát azáltal, hogy te standalone teszel a kocsiba, azáltal ugyanazok a kopófogyó alkatrészek, illetve a hibás alkatrészek, vagy a meghibásodó alkatrészek ott maradnak. Tehát hogyha tipikusan romlik mondjuk a Felicián is, hogyha romlik a hálszenzor, akkor a standalone-nál is fog romolni. És sajnos tapasztalat az nem csak így építés, vagy az én építésemből, hanem más Feliciákból is, hogy például az után gyártott hálszenzor van, hogy első indul a gyári vezérlőben például. Meg volt egy példa, hogy ez másik építésből volt, de mondjuk a gyári dupla trafó sornak az egyik oldala úgy meghalt, és... Ez tipikusan amúgy ezért Felicia Fábia betegség, hogy ezért onnan tudod, hogy gyújtás problémával, hogy 2 henger nem megy, nem csak egy. Úgyhogy amit viszont szoktunk ezeknél csinálni, ezt inkább farosokba beépítve, hogy felrakjuk ezt a Volkswagen-es dupla trafót, mert ez könnyebben hozzáférhető, meg hát ugye van gyertyakábeled, amivel könnyebben tudsz stroboszkópozni. Igen. Például a stroboszkópozás az úgy néz ki, hogy ugye be kell gyertyakábeleznem a trafósort, hogy tudjak stroboszkópozni. Hát jó, nyilván, hogyha be van állítva, tehát ez a jeladókerék, ami neked van, tehát ami standard Feliciás, ez már ugye definiálva van Rusafin keresztül, úgyhogy ott már ez fix. Tehát az mindig a holdpont ott lesz, ahol az, tehát csak kattintasz arra, hogy Skoda favorit, azt mondom, hogy favoritként van elmentve, így van. És arra csak rákattintasz, és egyből elindul a motor, úgyhogy azzal nem lesz gond. Voltak még utóbbi időben finom hangolások rajta, arra emlékszek, hogy pár fokot mozdítottunk, hogy tényleg a valós felső holdpont legyen, 1 fok vagy 2, nem tudom, valami. 2 vagy 3 volt benne. Ja, hogy magában a szoftverben? Igen. Mert én amikor bestrobiztam, akkor talán 5 fok eltérés volt. Szóval amikor nullát kértél a vezérlőtől, akkor a strobin -5-öt láttál. Úgyhogy azt is a
Tuner stúdióba egy kattintással ugye át lehet érni, és akkor Hát mondtam. figyelj, frissítesz, aztán már. Ja, hogy akkor ez Akkor már nulla fog. akkor majd vissza kell írnom plusz 5-tel az eltolást. Igen. Nagyon jó. Igen, és azóta úgy látom, hogy megy, úgyhogy Megy, működik, így van, teljesen jól teszi a dolgát, nagyon is örülök neki. Örülök nektek is, hogy megnéztétek, meghallgattátok ennek a motorvezérlő beépítésnek a történetét. Nem tudom, jelezzetek vissza, hogy így a szakmaisága mennyire emészthető, vagy hogy milyen irányba mennénk el, mi lenne az, amit meghallgatnátok esetleg még plusz információként. Nyilván igyekszünk képeket, videókat bevágni, ez az én munkám lesz, vagy az én részem, hogy ezek mennyire fogyaszthatóak számotokra, jelezzetek vissza, találkozunk legközelebb, addig is iratkozzatok fel, lájkoljatok, sziasztok! Sziasztok!